A jótékonyságról és az adakozásról pedig el ne feledkezzetek, mert ilyen áldozatokban gyönyörködik az Isten. Áll a Bibliában. Ám a Szent Könyv intelme nélkül is tudja ezt egy jobbérzésű ember. Mi több, jelzi a lelke is, mert önzetlenül adni jó, bármit. Az erdélyi Marosparti megyeszékhely, a váráról balladában is híressé lett Déva, ma az adakozó emberi szeretet és összefogás jelképe. Böjtett Csaba ferences szerzetes rendjének hajdani kolostorában több száz árva gyermeknek teremtette meg az értelmes és érdemes élet lehetőségét. Egyik segítőjére egy pici, ám annál hangulatosabb budai optikai szalonban találtunk rá. Egy látszerész dolgozójában merőben szokatlan tárgy a szépséges ódon zongora. Mint ahogyan az is, hogy a személyzeti vizsgálat mellé olykor élő muzsika is dukál. Márpedig itt ez természetes az Obsztiszájban, mert a muzsikus lelkű tulajdonos Simó Klára azzá tette. Mikor én Vajdahunyadra kerültem látszerészként, az én szomszédomban lakott egy hölgy, aki mozgássérült, és nagyon-nagyon közeli barátságba kerültünk egymással, és én mindenben segítettem őt. Én nem értékeltem ezt jótékonysági munkának. Nekem ez egy természetes dolog volt. Ha jótékonyságnak neveznénk, akkor innen indult. Ezek szerint számodra a segítés az nem jótékonyság, hanem egy nagyon szokványos, hétköznapi emberi cselekedet. Igen. Én úgy gondolom, hogy észrevenni azt, hogy valakinek szüksége van a segítségedre, és te ezt meg is tudod tenni, meg is akarod tenni, ez egy jó dolog. Mivel keresztény vagyok, római katolikus vallású, nekünk ez fontos. Hívő vagy? Igen. A családban ezek szerint ilyen szellemiségben nőttél fel? Igen, az én édesanyám a szakmánémeti irgalmas nővérekhez járt az Árdába, csak 60-as években ugye megszűnt ez a rend, és ő elhatározta, hogy ha gyerekei lesznek, mindenki hittanórára fog járni, és zongorázni fog. Tehát ebben a szellemiségben nőttünk fel, és ezt így is élek tulajdonképpen. Mit köszönhettél a hittannak, és mit köszönhettél a zongorának, a zongorázásnak? Hát a hittannak az értékrendet köszönhetem, a zongorázásnak pedig az életemet. Az életemnek egy része a zene, és én azért hálás vagyok, hogy én ezt kaptam. És természetesen emellett ugye az, hogy vallás, ez meghatározta az életemnek minden pillanatát. Más dolog a szomszédokat segíteni, vagy észrevenni a baráti körben lévőkön, hogy segítségre szorulnak, tehát nyitott szemmel nézni, nyitott szemmel élni, és más dolog mondjuk elmenni Dévára az árvaházba, és ott 100-130 gyerek szemevilágát megvizsgálni. Hogy jött ez az ötlet? Miután megnyitottam ugye a szalonomat 2,5 évvel ezelőtt, eldöntöttem azt, hogyha nekem sikerül olyan forgalmat generálni, ami mellett én ezt meg tudom tenni, akkor én ez az első dolgom az lesz, hogy én visszamegyek Dévára, és én azt megteszem, hogy azoknak a gyerekeknek, akiknek szükségük van látásjavító eszközre, és én ezt az én segítségemmel hozzá tudnak ehhez jutni, én ebben segíteni fogok. Ezért volt nekem könnyebb sorsom, mert Dévára jöttem ide, Magyarországra,
Déván laktunk, és én orgonáltam ebben a templomban, ahol van jelenleg az árvaház. És én gyakorlatilag hazamentem. Hány főből állt az expedíció, amikor Déva szóba került? Én úgy gondoltam, hogy természetesen egy személyszorvossal kell mennem, aki jártas ugye a gyerekszemészetben, és hát az én autómmal mentünk, felpakoltuk a kereteket, vizsgálógépet, Tehát egy komplet berendezést. A teljes vizsgálót, igen. Hány gyereket tudtatok ellátni? Több mint 100 gyereket vizsgáltunk, szemüveget 100 darabot vittünk, ez biztos szám szerint. De emellé még azt is megemlíteném, hogy az August cukrászdának a süteményeit is vittük, mert ők is segítettek ebben, vagy hozzá szeretnének járulni ők is ehhez az akcióhoz, és ezen kívül még az egyik nagyon jó ismerősöm, aki egy papírírószer nagykereskedés, ők mindenféle színes ceruza szetteket küldtek. Egy másik ismerősöm, aki székeket forgalmaz, székeket vitt, vagy adott, és akkor ezeket el tudtuk juttatni oda. És így érkeztünk meg tulajdonképpen Dévára. Sokan segítettek neked ezek szerint, hogy ne csak a tudásotokat vigyétek, de azért alapvetően kereteket is 100-as nagyságrendben előteremteni, ez hogyan sikerült? Büszke vagyok arra, hogy nagyon sok nagykereskedés mellénk állt, és segítettek abban, hogy olyan szemüvegkereteket vigyünk, amik aktuálisak, szeretik a gyerekek viselni, és örülnek neki. Már töritek a fejeteket a következő akción. Az ünnepekre való tekintettel, hogy közelednek az ünnepek, legyen egy ajándék, egy olyan ajándék, ami hasznos a gyerekeknek, és ezért szeretnénk ezt újra megismételni, és egy ehhez hasonlót, személyzeti szűrést újra tervezünk.